Székelykör és az egész székely nemzetség nevében 60 éves születésnapja alkalmából sok boldogságot kívánunk. Fogadja szeretettel ezt a csokrot, amelyet a Székelyföldről hoztunk. A friss fenyő és a 60 szál gyopár azt üzeni, hogy soha ne feledd Erdélyt, és mindig ilyen hűen képviseld a székely nemzetünket. Isten éltessen sokáig! Hát kérem, következzék az a dal, amelyet én úgy hangszereltem meg, hogy a közönség és a hallgatóság, ha lehet, ugyanazt érezze, mint amikor, mint amit én érzek, amikor a Székelyföldön turnézok. Következzék tehát a Hargitai Fecskemadár. Hosszú útra készül, nem hagyja el pici fészkét, könnyű hullatás nélkül. Én is elbújdosok messzi tájban, csak szívem a Hargitán. Oly nagyon ne fájna. Nem sírok én, barátaim, csak a szemem könnyes. Szomorú a székely sorsa messzi idegenben. Várjú sereg lepte be az egész tájat. Oda-haza gyász borít be minden székely házat. Elhullatta a levelét minden őszi rózsa. A Hargita oldalában elnémult a nóta. Elnémult már minden madár, madár lélek. Hargitai kis madárkák már nem énekelnek. Elnémult már minden madár, madár lélek. De jobb lesz majd a székely sorsa, ha újra énekel.
Budai Balázs, a legfiatalabb hódolom. Nagyon szépen köszönöm a székelykör tagjainak, és jobb lesz majd a székely sorsa. Köszönöm szépen! Egy nagy tapsoljon nekik is! Az a vágyva sírni tudok én.